Sziasztok! Van még egy állat, amelyik meg tudja osztani az élőhelyét az amerikai bölénnyel és a villásszarvú antiloppal. Ez a társas prérikutya, más néven fekete farkú prérikutya. A társas prérikutya az emlősök osztályának a rágcsálók rendjébe, ezen belül a mókusfélék családjába tartozó, a préri talajában kialakított kolóniákban élő észak-amerikai állat. A társas prérikutya az Amerikai Egyesült Államok középső vidékén, a Sziklás-hegység, a Rio Grande és Texas által határolt terület nagy kiterjedésű füves pusztáin, prériein él. Elterjedési területe északon Kanadába, délen pedig Mexikóba is átnyúlik. Két alfaja ismert. A faj egyik elnevezése, a fekete farkú prérikutya utal egyik jellegzetességére. 8-11 cm hosszú farkának végső harmada fekete színű. A 35-40 cm testhosszú, 900 és 1400 g közötti súlyú állat szőrzete egyébként egységes homokszínű. A hímek kb. 10%-kal súlyosabbak a nőstényeknél, és testhosszuk is nagyobb. A tömegük szezonálisan változik, ősszel a nyugalmi periódus előtt a legnehezebbek. Érdekesség, hogy a prérikutyák évente kétszer vedlenek. A társas prérikutya, mint a neve is mutatja, társaságkedvelő állat. Föld alatti kiterjedt üregrendszert hoznak létre. A járatrendszerből számos kürtő nyílik a külvilágba. Kijáratok, menekülő útvonalak és szellőző nyílások. Erre a ragadozók elkerülése miatt van nagy szükség, hiszen a nyílt pusztaság nem sok védelmet kínál a hasonlóan kistermetű, védtelen állatok számára. Egy csoportban akár több száz egyed is élhet. A csoportot egymással rokonságban álló nőstények, illetve egy vagy több hím alkotják, akik területüket agresszíven védik más csoportokkal szemben. A nőstények agresszíven védik a kölykeiket más nőstényekkel szemben. Az üregrendszer akár 33 méter hosszú és 5 méter mély is lehet, akár 70 bejárattal. A teritorium alapterülete 0,3 hektárig is terjedhet. A prérikutyáknak 12 különböző hangjelzésük van. A ragadozó veszélyre vonatkozó hangjelzések mellett előfordul egy jellegzetes viselkedés is ragadozó közeledésekor. Ilyenkor a hátsó lábaikon állva ugrálnak, jip hangot hallatva, ha egy egyed elkezdi, a többi is folytatja. Egy texasi prérikutya városról feljegyezték, most kapaszkodj, hogy 64 000 négyzetkilométer alapterületen feküdt, és megint kapaszkodj, 400 millió állat élt benne. Ma már azonban ilyen óriási, háborítatlan kolónia életfeltételei nem adottak. A prérikutyák nappal aktívak. Amíg a többiek a környéken táplálkoznak, főleg fűfélékkel, addig egy-két példány őrszemként figyeli a közelgő ragadozókat. Például prérifarkasokat, feketelábú görényeket, kitrókákat, vörös hiúzokat, szirtisasokat és rödfarkú őjveket. Hogy a kígyókat könnyebben észrevehessék, a kürtők közelében elpusztítják a növényzetet. Az őrszem jellegzetes kutyaugatásra hasonló hangjelzésére az egész csoport a lehető leggyorsabban visszahúzódik a föld alá. Poligám faj, egy hím több nősténnyel is párzik. A nőstényen csupán egyetlen napig ivarzanak évente, így a társas prérikutyák évente egyszer párosodnak a föld alatt, szélességi körtől függően január és április között. A 28-37 napos vemhességet követően átlagosan 3-5, de olykor akár 10 csupasz vak utód is világra jöhet. Az újszülöttek ilyenkor mindössze 7 cm hosszúak és 15 g a tömegük. A kicsiknek 3 hetes korukra nő ki a szőrük, 5 hetes koruktól pedig látnak is.
A szoptatás 5-7 hétig tart. A kis prérikutyákat külön óvodákban tartják, miután kimásznak a felszínre. Az 1-2 éves koruk körül ivarérettséget elért hímek elhagyják a szülőkolóniájukat, míg a fiatal nőstények helyben maradnak. Csak a nőstények gondozzák az utódokat, a hímek csak közvetve, mivel védelmet biztosítanak a csoportnak. A hímegyedek a szabadban átlagosan 5, a nőstények 8 évig élnek. Növényevő, és mivel olykor a mezőgazdasági növényeket is elfogyasztja, mint például a kukorica, búza, lucerna, széna, cirok, burgonya és a sárgadinnye, több helyen kártevőként írtják. Az üregek veszélyesek lehetnek a szarvasmarhákra és a lovakra, mivel könnyen beszakadhatnak a nagy testű állatok súlya alatt. Ugyanakkor az üregrendszer hatására jobban szellőzik a talaj, így a prérikutyák jelenléte a vegetációt is módosítja. A prérikutyát egykor laboratóriumban az epekövek vizsgálatára használták fel. A Nemzetközi Vörös Könyvet kiadó Természetvédelmi Világszövetség szerint mérsékelten veszélyeztetett, rossz kilátású faj. Korábban sokkal gyakoribb volt, de példányszáma még így is meglehetősen nagy. Állatkertekben is sokszor előfordul, és jól szaporodik. Elsősorban élőhelyének pusztulása, régebben pedig a farmerek általi pusztítása veszélyeztette. A Science egyik függelékébe sem vette fel. A társas prérikutya a prérikutya nem típusfaja. Ebbe a nembe 5 prérikutyafaj tartozik. Ezek a fehér farkú prérikutya, Gunnison prérikutyája, a mexikói prérikutya, társas vagy fekete farkú prérikutya és a utahi prérikutya. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel, ha még nem tetted. Legyen szép napod!